talán Privigo megvan az első gól. Kemény meccs volt, ellenfél nagyon erős volt labdán is, testben is nagyon erősek voltak, ugye mi fiatalok vagyunk, játszott le pár átcsapatos, az meg is látszott, azért jó minőség volt. Hát kaptunk 2 gólt a szélén, ugye egyik az elment a labda, beadta és gól volt, a másik egy 11-es volt, a harmadik meg egy szépségdíjas gól lett, szóval jó volt az ellenfél, most úgy érzem, de szívvel, lélekkel küzdöttünk, szóval nem kell szégyenkeznünk. Semmiképp jó meccset játszottatok, és lehet ebből hazavinni? Sok mindent. Hát ugye erőnléti edzésekre lesz szükségünk, nagyon sokra, hogy felvegyük a versenyt a többi csapattal, és a játékosokkal, hogy egy szinten legyünk igazából. Kicsit elfogtatok, úgy érzed? Nem is, hogy elfogtunk igazából, fiatalok vagyunk. Láttad kapusedzőként, hogy értékelnéd a csapatunk teljesítményét? Hát kapusedzőként talán a kapusról nem mondhatok semmi rosszat, nagyon megsegítette a csapatot, sok jó dolgot csinált, kifogta néhány zicsert, ami tényleg nagyon veszélyes volt, úgyhogy ebből a szempontból nincs mit negatívba mondanom a kapusról. A mérkőzés szerintem itt még annak a adóját fizessük, ahogy még csak most kezdtük ezt a B csapatot, és még azért kell egy kis idő, hogy a B csapat valahogy összerázódjon, és megtanulja ezt a bajnokságot. Szerintem ez volt a lényege ennek a mérkőzésnek. Fiatalokkal foglalkozol te is, valójában itt az a probléma, hogy ezek a srácok még nem léptek fel ehhez a szinthez? Én szerintem most tapasztalják meg, hogy mi is a férfi bajnokság, milyen a férfi bajnokság, és még ebből nagyon sokat fognak tanulni, és itt fognak majd szerintem kibontakozni a jövő játékosaink, amik szerintem majd a jövőben segítik majd a klubunkat, főleg a klubunkat. De ez nagyon jó módja annak, hogy a B csapatunk játszik ezt a bajnokságot, mivel itt aztán tényleg összerázódhat a jövő generációja. Co vám páči o zápas? Tak zápas mal svoju úroveň. Škoda, že nebolo lepší terén, myslím si, pre obidve mužstvá. To trošku ubralo na tej kvalite. Je pravdu, že pred zápasom sme sa chystali na mužstvo, ktoré hralo v Beluši a keď ma pamäť neklame, tak hralo úplne 7 nových hráčov, čiže aj to, na čo sme boli nachystaní, bolo úplne iné. Trvalo nám to prakticky celý prvý polčas, keď to tak zoberiem ja, a sme sa s tým nejako stotožnili, že sme pochopili, čo chceme hrať, ako chceme hrať, pretože nebudem klamať, keď poviem, že tí 7 hráči priniesli veľkú kvalitu oproti tomu, čo hrali Beluši, ten super.
a myslím si, že pomohol trošku aj dohovor cez polčas, aj keď vypadli nám počas prvého polčasu nešťastne dvaja hráči, ktorí pravdepodobne dlhodobo budú mimo, ale myslím si, že týmto enormnou snahou a osobne sám som cítil, preto som to aj hnal tých mojich hráčov za stavu 2-2, aby išli ešte za tým tretím gólom a myslím si, že aj keď to bolo trošku šťastné, ale o to lepší pocit a hlavne krásny gól, ktorý môžu ukazovať dennodenne, čo nádherný gól rozhodol. V prvom rade musím povedať, že sme čelili kvalitnému súperovi na čele s najskúsenejším trénerom v súťaži, si dovolím povedať. Škoda, veľká škoda, lebo zápasov si myslím, že by viac svedčila remíza. Tieto prehry bólia, keď dostanete pomaly v nastavenom čase gól a ešte v 75. minúte vyhrávate 2-1. Čiže boli tam chyby, také, ktoré by sa nemali stávať. Vlastne tam uskákať tie súboje už na konci. Aj tú odrazenú loptu. Nemôže sa hráč dostať k tomu, hoci krásny gól bol klobúk. Klobúkom veľmi dobre to vyriešil. Na nešťastie pre nás, ale zase na druhej strane treba povedať, že je druhé kolo. Vedeli sme, čo nás čaká, ale musíme fakt ďalej pracovať. Určite sa rotuje tá zostava v dôsledku Ačkarov, ktorí chodia hrať. Samozrejme prinášajú kvalitu, ale vidíme, že tretia liga je fakt kvalitná. Ešte raz, strašne som smutný. Proste je to také, že možno, že aj ten bod by pozbudil chalanov, ale taký je život a nič sa nedá robiť. Musíme od zajtra dať hore hlavy a takisto aj chalani pozbudiť ich a musíme pracovať do ďalších týždňov, aby sme lepšie zvládli ďalšie zápasy.